December 17-én vehették át nyereményeiket a Bogyiszlói Általános Iskola tanulói. Még novemberben Lépj te is a művészetek útjára címmel hirdette meg online pályázatát a Tolna megyei rendőrfőkapitányság kisebbségi kapcsolattartó munkacsoportja hátrányos helyzetű gyerekek számára. A jelentkezőknek egy 3 perces videót kellett elkészíteniük ének, tánc, zene, illetve egyéb kategóriában. Osor Zoltán, a munkacsoport összekötő tisztje azt mondja, több célja is volt ennek a pályázatnak. Egyszerre aztán azt gondoltuk, hogy csináljunk egy olyan jellegű kulturális rendezvényt, amiben ezek a nevezzük inkább hátrányos helyzetű gyerekeknek megmutathatják egyrészt a hagyományaikat, másrészt azt a fajta fejlődést, ami egyébként a mai modern világ magával hoz. Könnyes szemekkel meghatódva vette át a nyereménykerékpárját a Bogyiszlói Általános Iskola tanulója, aki ének kategóriában kiemelkedő produkciójáért részesült külön díjban. Többek között a Tolna megyei Roma Nemzetiségi Önkormányzat, a Tolna megyei Önkormányzat és a rendőrség munkatársai is ajánlottak fel díjakat. Kollégáimmal, illetve a Tolna megyei Önkormányzat képviselőjével, Orbán Attilával, valamint a Tolna megyei Cigány Kisebbségi Önkormányzat képviselőjével, Pongó Ignáccal zsűriztük le a gyerekeknek a pályamunkáit, és nagyon nagy élmény volt számunkra is ezeket a műveket értékelni, és ma pedig látni azokat a csillogó szemeket, akik a külön díjakat megkapták, és azokat a gyerekeket, akik örömmel vették át a díjaikat a mai napon. A versenyre összesen 39 pályamunka érkezett a megye több településéről.